Sziasztok! Sziasztok! Hát szerintem rég volt olyan videó, amiben nem eredeti doboz állt előttünk. Elég rég. Igen, egész sok készletet úgy kapunk. Mostanában nem volt technik bemutató se, vagyis hát nagy technik készlet. Hát szerintem Csapjunk bele a közepébe. A Blockbricker-től kaptuk meg, az unboxingban már láthattátok az unboxing videóban. Az első 1.8-as. És tudjátok, miért mosolygok? Kadak készletet. Mit jelent ez, hogy itt ülünk Zoli mellett most? Igen. Hát eléggé besűrűsödtek projektek. Nagyon sok projektünk van, még úgy is, hogy látjátok, hogy a heti 3 videót tudjuk tartani. Nem panaszkodás, nem. De van mit csinálni. Tehát most konkrétan, amikor ezt elkezdjük, akkor Brigi építi a Pantazinak a ledes irodaházát. Brutális. Én kezdem a gyűrűkurás nazgult építeni, az is 2200, nem, az 80 centis, és akkor, ha már ugye úgy terveztük, hogy ezt valahogy ketten építjük, de Csaminak már nagyobb rutinja is van ezekben a készletekbe, meg nem igazán kerülne sorra, hogyha ezt most valahogy úgy próbálnánk megoldani, de már nagyon kíváncsian vártuk, úgyhogy a Kadának a Lotus Exige 430-as, 1.8-as, hát kis autóját, hogy itt összerakni. Ez egy új szett, tehát ez egy 2025 évközben megjelent valamikor szeptember környéke? Nem, hamarabb. Na, nyáron. Szerintem valamikor nyáron. Hát ezt most én nem fogom kiorítani. Jobban járunk. Ez tele van nyomva alkatrészekkel. Számozott. Hát most ebben is ott van az 5-ös. Tehát számozott alkatrészekkel, úgyhogy ezt nem borítom ki, mert utána ezeket mindig úgy be tudják rakni, hogy én nem tudom így visszarakni. Csak ott a gárba tudják így becsomagolni. Úgyhogy kicsit húzok meg közelebb, hogy biztos benne legyen. Van egy, nem azt mondom, hogy gyűrűk ura vastagságú könyvünk. De mint egy szótár majdnem. De igen, van kettő brutálisan vastag. Maga ugye a doboz dizájn is ilyen lenne. Ugyanez, mint itt az eleje, annyi, hogy a hátulján lennének részletek, de nagyon szép ez a mély-zöld fekete dizájn, ami magát az autót is, a Lotus-t is jellemzi. Ugye Kadamaster, igen. A téma, mint a minden 1.8-as, meg ilyen nagyobb technik cuccuk. Szerencsénkre egész jó állapotban érkezett meg a könyv is. Hát annyi, hogy ez már itt a garázsnak a párája miatt van egy picit. Viszont a dobozban pont jól volt belerakva. Igen, tehát nem gyűrődött meg. Termékkódot, azt mondja, nézzük már meg itt a kis feliratokat. C61 511. Igen, maga Lotus a neve. Exige Cup 430. És a designert is feltünteti a Kada. Suwanji. És még ott az aláírás. Elég szerintem az ő aláírása. Valószínűleg. És még itt van egy van meg és egy kis, ugye, meg az a és a van egy kis Lotus. Meg a Lotusnak a logója, tehát ez egy brandelt, ez egy licenszelt készlet. Na, nézzük csak. Kapunk egy ilyen Kada kártyát, ez igen. Is a... Hát ez csak ez a support, igen, csak support, de amúgy a... Hát ez amúgy kínaiul van, úgyhogy ezt nem, ez kínai nekünk. Fogassuk is oda szerintem a kamerába. Ez így kezdi a... Igen, tehát rögtön... hát igen, csak hogy van súlya, igen, kicsit hajlik. Igen. Tehát... Eléggé menő. Ez már jó, igen, itt kicsit meghaltam, hogy jobban odaférjen, és akkor talán egymás mellett a modell és a valós azért próbálták tök jól le. Figyelj, én ahogy nézem, amúgy... A vonalakat. Amennyire lehetett, ugye? A lámpavonal az például marhára ott van. A sárvédőív is tökre, a beömlők oldalt, igen. A hátsó szárny is igazából... Hát a fülke teteje, tehát hogy hozzák abszolút, a formát, maga az oldala is, az a mélyedés az oldalán. Nagyon jó. Szerintem nagyon-nagyon jó. A felni is szerencsére tök egyedi, tehát szerencsére az is hozzá van igazítva, úgyhogy... Annyi egy magas kadakészletnek láttuk ma a videóját, meg a bemutatóját, meg a véleményeket, hogy... Hátulra ugyanaz, mindjárt látjátok ti is, akkor megnézzük. Hátul, igen. Már nagyon kíváncsiak voltunk. Még ott van az oldalán a hátsó. Ott van az angol zászló. A zászló. Jó hozzá. Jó hátulja. Szerintem tök jó. A diffúzor is amúgy szépen ki van hozva. Hátsó ívek is, az ajtóknál is, ezek a légbömlők, ugye teljesen a hátsó légbömlők. Nagyon jó. Tök jó. Mutasd oda azért. Ja persze, igen. Nehogy lemaradjanak. Bocsánat. Elég jó néz ki szerintem. Nagyon szexi. Amit lett. Hát akkor autókkal ilyen téren sose volt probléma. Még tovább oldal. De majd ezek be is lesznek szerintem fotózza, megkérjük Csavit, hogy készítsen róluk meg lesz. És akkor nagyba is be fogom várni. Van egy ilyen félbevágott tükrözött megoldás is. Még. Rengeteg Nagyon sok. Műszerfal. Itt a műszerfal. Na várjátok már itt egy kicsit. Hátsó szárny.
azért a műszerfalra is odafigyeltek, hogy ne csak úgy oda legyen dobva. Nagyon jó a sebváltó gomb is tetszik nagyon. Igen. Na jó, ezeket majd befotózom nektek. Egyszerűbb, mint hogy oda mutogassuk, mert szerintem nektek jobban fog szépen minden be lesz fotózva. Motor. Féktárcsa is, milyen nagyon király. Szép kis Lotus, vörös színű. Egy-két funkció, tetejét ugye le lehet cuppantani a gőkének. Nyitható. Motorház tete, ugye, hogy nyitható. Van ott egy kis forgattyú. Az a nyitáshoz lesz. Nyitáshoz lesz? Azzal lehet majd nyitni, tehát nem kézzel nyitott, hanem szépen forgatod, és úgy nyitja majd fel. Váltó, beépített váltó. Beépített váltó lesz, ugye. Előről nagyon szexi. Tehát jó pár oldalt hajtottunk már. Nem és kevés. Még most fogunk eljutni és oda, a designer introduction. Bemutatja a designert. Suanjit. Annyit, hogy a Suanji írt egy kis bemutatkozást magáról. Koreai. Igen. A tervezőnk. Tök jó. Úgyhogy erről is lesz fotó. Majd ezt... És ha valaki akarja, megállítja és elolvassa. Igen. És akkor itt már jönnek a itt már az építési trükkök, igen. Méretarányok, elemszétszedő használat. Igen. Jó részletesen egy oldalban, vagy 12 kis ábrán. Azt nézem hirtelen, hogy mi ez a sok minden, de... Mivel mit használsz. Igen, nem még kevés. Még itt is azt mutatja 2 oldalon keresztül, hogy szed ki. Ezt a múltkor láttam valamelyik, nem is tudom, melyik, talán egy Stubankitnél láttam ezt a szétszedőt? Ezt a szétszedőt, hogy rátolod a pinre, és kihúzod vele. Aha. Szóval nem a fantasy-s féle, amivel összeszorítod, ugye, mint egy csipesz, és kihúzod, hanem mint egy ilyen, de mondjuk ez is tudja azt, úgy látom, mert az is van benne, hanem van ez a másik verzió, hogy mint egy ilyen, mint ez egy szeghúzó az ácsoknak, ugye, hogy beleakasztod a pint, és ki tudod vele pattintani a helyéről. Ez is tök jó. Igen. Meg a betoláshoz is tudod használni, úgyhogy ez tök okos. 8 fázis lesz. Így van, 8 fázis. 8 zacskó, H fázisig, mert ugye a kadánál itt is betűjelezve vannak A, B, C, D, E, G. Szuper. Jó. És akkor itt még egy kép. Még egy nagy képben van, hogy fogják, hogy mi lesz az első fázisnak a vége. Aha. Fekete háttérrel, az tök jól néz ki. Nagyon jó. Hát konkrétan azt mondja, hogy az első oldal, itt az első oldal, kezdődik az utató, és nem fogunk tudni pontos számot mondani a betűjelek miatt. D160 a vége. Mert D160 a vége ennek. 296. oldal, D161, 296. oldalon. Hát itt meg folytatja a D160. 202 konkrétan. És akkor annak a vége lesz majd a teljes azt mondom, és akkor itt a közte is szépen mutatja. Igen, Éppen az adatfázisnál, hogy hol fogsz tartani. És akkor elvileg a H. Igen, itt a H a vége. Már 500, már 600, lesz egy szép plakett hozzá, az már látszik. Gyönyörű print plakett. Hát az utolsó lépés lényegében a 600. oldalra esik. Vagyis hát ott már maga a bemutatás lesz. Hát igen, az a vége is, hogy itt majd a megy előre hátra megy. Le lehet venni a tetejét. Kormány természetesen összekötetésben van. Igen. Nyithatók az ajtók. Ez statikus, ugye? Igen. És itt mutatja ebből nincs is motorizált verzió, tehát ebből csak statikus verzió jelent meg. Igen. Itt mutatja, nézd csak, hogy itt is talán így lehet nyitni majd az ajtót. Az is érdekes, mert a Karnának mindig ötletes mechanikai vannak. Ugye maga a motorház, tetőnyitás. Itt hát itt a kormányzás lenne nem maga? Tudom, azt majd meglátjuk, mert az elejében is bedugható ez a kis pöcök. Ezt kell mindenhol használni. Ez nagyon király. És parklist. Hatalmas parklist. Hát sok-sok oldalon keresztül. Parklist. Úgyhogy hát reméljük, hogy nekik tetszeni fog. Mint mondtuk, első 1.8-as kadautó a csatornán, meg első nagyobb kada technik készlet, és a csatornán szerintem már te is izgatottan vártad. Abszolút. Úgyhogy Csabi belevág. Jövünk a fázisokkal, hogy lássatok mindent belül is, részletesen, váltót, motort, egyebeket, ahogy épül, ahogy szoktuk, és utána pedig megnézzük a kész autót is együtt, úgyhogy sehol nem menni. Nem aprózzuk el a dolgokat, rögtön az első fázis után úgy gondoltuk, hogy megmutatjuk, ugyanis főleg itt az elején tényleg egymásra épülnek a dolgok. Tehát nincs értelme még építeni tovább, mert akkor lemaradunk egy-két részletről. Hát már így is ugye, hogy az első fázist befejeztem, fotó lesz dögivel, aggódjatok, de így befejeztem az első fázist, ugye majd ide fog felülni a motor, mert ilyen mindenféle díszítő elemei,
és ugye már kapásból így nem látjuk a nagyon, nagyon egyedi alkatrészt, ami mondtam, hogy van is rengeteg egyedi alkatrész a szedben már most így az első fázis után. És az előbb néztük Zolival, hogy 6-7 minimum. 6-7 olyan egyedi, amit a Lego nem használ. Tehát ami nem létezik Lego alkatrészként, és most itt nem arra gondolok, hogy mint amit a Mold King is csinál, meg ugye itt is jelen van a Kadánál, majd azt is fogjátok látni, hogy vannak olyan alkatrészek, amiket 2-ből kell összerakni, 2 félből. Ugye gondolom itt az öntőforma szabadalom véget, hanem ezek tényleg olyan alkatrészek, amik nem léteznek Legóként, amiket a Kada talált ki, hogy így mondjuk. Igen, ez sajátjuk. Rákerestünk többször is olyan alkatrészek, 4 hosszú pin, Technic pin. Igen, tehát 2-2-es. Nem másfeles például. Legónak ilyen nincsen, rákerestünk. Vagy olyan konnektor, ami nem 2 axle hely van a kereszt, hanem vagy 3-4. Igen. Tehát, hogy 3-4. Tehát, hogy mind olyan, maga a váltó is egy tök egyedi a váltóelem, az arról is lesz majd külön fotó, sőt a működéséről is lesz majd videó, mert azt felvettem. Hát az a baj, hogy most nem fogjátok látni, ez alatt van, tehát nem erre a váltóelemre gondolok, ami itt van, ez a Legónál is megtalálható, tudjátok, ez a egyik fogaskerékbe, másik fogaskerékbe, hanem itt alatta van egy fehér narancssárga olyan alkatrész, amit a Lego nem használ, tehát ez is a Kadának saját fejlesztése. Erről lesz külön egy kicsi videó, majd ez Zoli bevágja, fotó is lesz rengeteg. De például itt, ahogy itt például ez a narancssárga elem, amit láttok, ez a keresztengely összekötő, mind a két, a Legónál van az a fajta, aminek mind a két vége keresztengely, és van egy pin a közepébe, 3 hosszú. Akkor van a másik fajta, amikor ugye van az apa meg az anya verziója, na ez annak a kettőnek a vegyítés. Az egyik vége az apa, a másik vége az anya, és középen meg a pinnek. A pinnek tehát ez is ilyen sincs a Legónál. Akkor nem is tudom már milyeneket láttunk még, hogy mi volt még, amiket néztünk, hogy azok abszolút nem léteznek. Hát volt olyasmi liftám, ami ilyen kereszt alakú, és akkor több lyuk volt benne. Igen, az is olyan se használ a Lego. Úgyhogy tényleg, sorból is láttok róluk képeket, mert azokat beteszem, mert szerintem érdemes. Igen, főleg a technikai rész. Itt például nekem ez egy tökre meglepő dolog, ez szerintem itt hát én arra tippelek, hogy talán a turbo akarna lenni, ez egy motorblokk, vagyis hát ennek egy henger, ugye, és amúgy a motor az majd valahova ide fog jönni, tehát meg lesz a motor rész, ugyanúgy, viszont ez egy fehér, az majd azt hiszem áttetsző lesz, vagy szürke, már most nem tudom a motor, a hengerek. Lehet turbo, azért is jön innen. Lehet, én arra gondolnék. Ugye ezt a csövet majd ide valahova egy pinnel be kell ide forgatni, de az még nem jött el. Elég masszív azért. Igen. Alapvetően az összerakós alkatrészek, tehát ahol 2 félből kell összerakni egy alkatrészt, az szerintem sokkal jobb megoldás. Például ezek. Igen. Például ezek a fehér keretek, technik keretek, azok olyanok. De ez általánosságban elmondható az összes ilyen alkatrészére, mármint amit 2-ből kell összerakni, hogy szerintem jobb megoldás, okosabb megoldás, mint a Mold King-é. A Mold King-ét, hogyha összetolod, az egyben marad, viszont ott voltak olyanok, hogy egyik másikat egy picit nehezebb volt összetolni, itt nagyon könnyen összemennek, viszont egy picit könnyebben szétesnek mindaddig, amíg a pint bele nem tolod, mert ugye onnantól kezdve, hogy beraktad a helyére, ahova szánta a tervező, például itt hátul, és ugye beletolsz egy pint, onnantól kezdve ugye nincs ilyen probléma, hogy széthullik, meg ugye nem azért annyira nem széthullós ez, csak egy kicsit könnyebben szét tud csusszani, nem kell akkora erőhatással összetolni amúgy, mint a Mold King-nél. Viszont saját gyártású Kada alkatrészek, egyértelmű minden még olyan picik, ezeken is látszik amúgy sok helyen, hogy Kada, tehát ezeken a technik elemeken is látszik a Kada felirat. A futóműnél ott volt egy-két tök jó megoldás, ami engem meglepett. Egész ezért csak előbb néztem elég kemény. Igen, elég kemény, és ugye majd 2 lesz, hát majd még ez még nem kellett rögzíteni. Még most látjátok, még mozog a 2 rugó, vagy a 2 futómű, még nem kellett a lengéscsillapító rugókat ugye berögzíteni. De ez a shock absorber az elég kemény verzió. Igen, ahogy nézem. Nem puha. Nem egy puha verzió. Hát figyelj, legalább meg fogja tartani. Az biztos. Van itt system, és közben igen, volt benne egy pici system. Hát ott lesznek a motorblokknak valami díszítő nyavajái, ilyen elemek, nem tudom, majd ezeket még itt benézve,
csak ti ezt nem látjátok. Ott van az a két. Itt benézve látszik, videó nem látszik, de úgyis megmutattuk, itt látszik az a 2 fehér narancs egyedi. Arról lesz külön kicsi videó, egy kis sort majd bevágva, mert arról vettem fel külön videót, hogy ez hogy is működik. Nagyon érdekes, hogy az milyen okos megoldás. Ez alatt van konkrétan a 2 már megszokott váltórész. Látjátok, hogy fogaskerék ebbe is van bőven. Ez lesz a színe. Gyönyörű színe van. Nagyon szép. Képeken nem jön át. Nem a doboz képeken nem, se, amit ugye nekünk nem úgy van, de ugye láttam már belőle dobozt. Igen. Ugye ez nem is teljesen smaragdzöld, ez mélyzöld, de matt, tehát nem az a fényes, nagyon-nagyon szép. Maga a felület az fényes, igen, tehát nem olyan, mint nem az a metallic verzió. Nem a metallic, igen. Nagyon szép zöld, úgyhogy nagyon szépen fog kinézni a kocsi. Biztos vagyok benne, hogy óriási lesz. Hát ugye azért eléggé haladós volt a futómű így elsőre. Főleg, hogy azt mondtad, hogy nagyon jól összementek. Minden tengelyek könnyen átcsusszantak. Álom, tehát nagyon jó építeni. Tényleg itt amikor voltak olyan részek, ahol hol is mutassam, nem is tudom melyik rész volt az, ahol 7-8. Szerintem itt alól, amikor már ugye a futómű, meg ugye a diffi rész, meg ez a váltó rész ugye összeházasodott, azt is amúgy tök egyszerű volt összetolni, tehát nem az, hogy itt szorul, ott szorul, és utána ezt a hosszú 15-ös, 13-as, 15-ös hosszút ugye rá kellett tolni azért 2, 4, 6 pinre, az így úgy. És nem az volt, hogy ez a nem mindegy, már bele, és akkor feszegeted, recseg, ropog, nem akar rámenni, aztán, hogyha rászaladt, akkor a másikat kitoltam el, nem, nagyon jó, tehát azért az érződik, hogy ez itt prémium szegmensről van szó. Jó, tényleg itt is, ezeken is, hogyha megnézed, itt vannak a kada feliratok, a technik, a pineknek, ennek a, hát ezt nem tudom, hogy hívják ez a három hosszú ilyen axiális tengely, amelyek az egyik oldalon lapos, tehát olyan tengely, aminek lapos, aminek feje van. Még azon is kada feliratot szerepel, szóval azt nézem, hogy nagyon. Itt lesz ugye az összeköttetése, gondolom a meghajtás. Igen, majd ott fog. Igen. Hát ugye ez ugyanaz az elve. Ugye itt nem tudom pontosan, hogy hány sebesség lesz, de ugye majd itt, most jól elállítottuk biztosan, mert ezeket sosem értettem. Ugye itt vannak benne ilyen kis határolók, kis piros tüskék. Igen, valami nem engedi túl. Még ezt a piros tüskéset is. Én még például használtam már ilyeneket más készletben, de ezeket a kis piros tüskét. Ilyet még nem láttam, hogy ezt fogja meg konkrétan, és nem engedi így. Nem is tudom, hogy az csak meghajtja, az meghajtja a másik tengelyt, mert nem közvetlen mellette van. Igen, viszont ott van egy más alkatrész, amit forgatunk, és az határolja. Na mindegy, most jól elforgattuk, de majd megnézed. Majd megnézzük, hogy kell álljon. Igen, mert ez amúgy fontos. Igen, ezek mindig fontosak, tehát nem mindegy. Igen, az külön piros karikával jelöli is, hogy a váltó, hogy álljon. Úgyhogy eddig tök jó. Eddig elégedettek vagyunk. Abszolút nagyon jó minőségű az alkatrészek. Ez egy jó ilyen. A könyv is nagyon jó minőségű, ugye hát... Jó vastagok is, ugye, meg részletesek. Igen, annyi, hogy nem óriási képekkel operál, mint... Tehát szerintem, hogyha ez teljes oldalas képekkel operálna, mint például a Lumi legutóbb, amit építettem, ott akkor ez nem 2 könyv lenne, hanem 4. Igen. Tehát biztos vagyok benne. Tehát így azért 2 nagyon vastag könyvünk van úgy, hogy azért, hogy oldalanként 2-3 lépés is van, de 2 minimum, tehát nagyon ritka az, hogy egy lépés van egy oldalon. Úgy biztos lenne 3, de mondom inkább 4 könyv, hogyha... De követhető így. Abszolút, teljesen. Úgyhogy eddig így állunk, de már is megyünk tovább. 2. fázis. Épült elő, hátul, felül. Hát igen, inkább ez még a hátsó szekció, meg a közepe. Hát csak úgy elő, rajzolódik. Igazából elő, hátul, felül, igen, mindenhol jött egy kicsi hozzá, de igen, ez még mindig a hátsó rész. Ugye, mert majd itt kezdődik maga a vezetőfülke. Igen. Rész, ez még mindig a hátsó szekció. Érdekes, mert nem ahhoz vagyok hozzászokva, hogy hát a sorrendileg, hogy a hátulját azt szinte teljesen meg kell már ennyire az elején építeni. Mert általában elkezdjük a felfüggesztéssel, jön a motor, hát a belső rész, az első, az egész alváz végig, és akkor utána jönnek a külső részek. Hát itt a hátulja az kompletten, tehát ha megnéztek, akkor ez így igazából kész. Ez a nagyon szexi a feneke. Ez így megvan. Igen. Nagyon szép. Érdekes kivitelezések vannak benne. Itt néha ez egy kicsit ki is akar ugrani.
mint ahogy most is. Ha megnézitek itt egy kicsit egy ívet ír le az egész. Ha megnézed szemből te az olyakat, látszik, hogy van benne egy kis ív az egész, és ez direkt úgy van kivitelezve, hogy itt, láttam, igen. Itt egy ilyen gömbcsuklós, vagy ez a minek mondják, hát ilyen olyan, mint a mozgóízületes, egy ilyen csuklós megoldással van rögzítve ez a szárnyrész, azt viszont rá kell pattintani itt ugye a féklámpát imitáló alkatrészre, és van benne egy ilyen pici hullám, mint ami az egész autónak a kaszniát jellemzi, vagy ezt a lágy hullámformát. Igen, tök érdekes ez az egész megoldás egyébként tőlem, mert hogy alatta is ilyen sztados elemek igen, vannak. És az direkt azért van ott, hogy eltartsa. Én szerintem arra gondolok, mert ugye nem lehet rányomni, tehát sehogy sem ül arra. Nem. És itt viszont középen direkt pont rá kellett ültetni erre, tehát van benne egy ilyen nagyon pici lightos hullám, nagyon egyedi a megoldás, meg amúgy mindeddig is, ugye az, hogy rengeteg egyedi alkatrész, találkoztam vele még az első fázis, tehát a második fázisban is volt olyan alkatrész, ami az elsőben nem egyedi, ami Legónak nem létezik, meg maga a megoldások, az építési megoldások is nagyon egyediek. Tehát sok olyan van, amit eddig még nem... Jó, hát most ezek a szárny vagy kaszni elemek, ugye itt most a diffúzornak az elemei, ezek hasonször, mint a Legóé, kicsit ezek íveltebbek, olyan formásabbak, nem annyira nyíl alakúak, hanem inkább tényleg ilyen szárny. Igen, le van kerekítve. Igen. De jól néz ki a lámpák. Ez a kipufogó megoldás is tök jó amúgy. Nekem az nagyon tetszik, amúgy ez is tök okosan, ilyet még nem láttam, ez is nagyon jól meg van csinálva. Kis apróság, de printelt minden, tehát minden ugye printelt. A Lotus felirat minden itt printelt, igen. Hát ugyan a rendszám, ugye egy kis angol. Igen. Hát brit rendszám van ugye rajta. Igen. Úgyhogy jól néz ki nagyon a hátul, ugye szép ez a zöld szín. Nagyon jó, nagyon szép. Azt már most ugye elmondjuk, hogy valószínűleg helyettesíteni fogjuk, hogy egy elem sajnos már hiányzott a csomagból, hát ez hozzá tartozik, úgyhogy ezt el kell mondani. Így van, hát. Ide, ezekbe a kis fogantyúkba kellene egy zöld, ugyanez a mély zöld színű, egy rodot rakni, egy rudat, ez nem volt benne, úgyhogy valószínűleg ezt vagy megpróbálunk szerezni, de ezek tényleg ilyen egyedi színű. Nagyon egyedi, hát találtam több, Alin is azt hiszem, találtam dark green, de hogy most az a dark green az mennyire fog ehhez húzni. Lehet, hogy fekete. Meglátjuk bele, mert a fekete az kevésbé. Igen, hogyha most a dark green nem ez az árnyalatú dark green, akkor az nagyon gáz. Szerintem, ha viszont egy feketét teszünk oda, akkor az kevésbé is a zöldbe eltérés az zavaróbb lenne. Igen. Úgyhogy mi épült még? Hát ugye megépült maga a motorra ugye a szelepfedél, vagy minek nevezzük, a motorfedő. Még a motor sem volt benne. Ugye hát ezt ugye meg is lehet bontani igazából, azt mutattam is Zolinak. Ugye igazából ennyi, hogy ezt a szelepfedél részt, vagy a motorfedő részt, ezt így le lehet venni róla. Ugye itt van egy ilyen cső, hát ez egy kicsit problémás, de ez minden tök mindegy melyiket nézzük, tehát ha Lego Hakada, ha Guli volt, azt hiszem ugye a McLaren, ott is probléma volt ezekkel a csövekkel. A motor az a sima megszokott, ebbe egy V6-os motor van benne egy kis fogaskerekes, ugye azt már az előző részben láttátok. Itt már most be kellett kötni a felfüggesztést is, ugye, vagyis hát magát ugye a rugókat, ugye. Ezt mondom, hogy kemény, ezt már megállapítottuk, igen. Ez fogja tartani az autót, tehát ez nem fog megülni nagyon bele. Ugye itt van ez a két mechanikus munkahenger, ugye ez lesz majd azt hiszem a csomagtal, és hát a motorháztetőt ugye majd ezt lesz nyitni vele. Gondolom ezzel a fogaskerekes megoldással. Igen, tudod majd bele ezen keresztül itt felül lehet majd, vagy itt, vagy itt már nem is tudom, néztem valamelyiknél, bele lesz nyomni azt a külön tengelyt, használható tengelyt, és akkor azzal lesz majd itt ugye így a motorháztetőt majd nyitni, ami hát jelenleg ugye a motorháztető, ugye hiába hátul van. Hát itt van a motorunk. Persze. És hát igazából miatt ugye mondta a Csabi, hogy problémás, amit már megállapítottunk az első fázisnál, hogy iszonyat merev ez a cső, és amennyire el kell ezt hajítani, hogy rá kell cuppantani ugye ennek a fedélnek az aljára, hát itt megtörik egy picit. Igen. Vagy ha nem megtörik, akkor viszont leugrik ez. Ez itt a turbócső. Igen. Mert igazából ugye ez a turbó, itt a turbócső lenne. Hát ugye ide kell bejátszani ugye a szelepfedelet a motorra rá. És kettő esetőség van ilyenkor, vagy sikerül, és akkor a cső egy icipicit megtörik, vagy nem sikerül, most mondjuk sikerült. És akkor leugrik. Most sikerült, nem is tört meg, viszont az a baj, ilyenkor nagyon a leugrás határán van
a cucc. Ugye a McLarennél, a P1-esnél ott vágni is kellett az ilyen csőből, ami hátul, ott ugye kettő volt, abban azt hiszem V12-es motor volt, és akkor ott ugye két ilyen turbócső utánzat volt, ott mind a kettőből vágni is kellett, mert az ott rendesen annyira nyomta kifele a kasznit, hogy a hátsó szárnyakat azokat rendesen el is tartotta, tehát az muszáj volt abból vágni, itt nem kellett vágni. Itt óvatosan be lehet játszani. Nem mondom, hogy csak úgy magától leugrik, de hogyha kicsit piszkál, akkor úgy könnyebben le tud ugrani. És igazából ennyi, hogy nagyon, nagyon érdekes megoldások vannak benne, így építés technikailag, tehát olyan nagyon egyediek, és nagyon, és amúgy tök jók. Tehát, de ez nagyon jó, mert nem az az érzés, hogy most rakod a 10. egy 8-as autót, és ugye már visszaköszön, ezt már használták, ezt már raktam, most megint. Igen, nagyon sok ilyen van benne. Hanem újdonság. Sok ilyen van benne nagyon. Meg illetve volt még talán egyetlen egy hiányzó alkatrész volt, de hát ez az egy tök általános. Ja, megint. Tudom. Az L alakú, ugye? Nem, az más, hanem egy fekete, vagyis hogy fekete kéne, hogy legyen, ez az egyik vége kereszt, a másik vége Technic pin. Ja, aha. Amire te gondolsz, az a P1-hez megy. Ja, az igen, tényleg. Igen, ez a kis pici, igen, egyszerre 2 1.8-as épül. Ide hátulra kellett volna egy darab fekete, hát nekem fekete hirtelen nem akadt a kezembe, csak egy kéket találtam otthon, de hát ugye az mivel el van rejtve, dugva, mármint úgy össze van dugva, így nem okoz. Ez megint olyan, hogy aki nem az első, már pedig aki ilyet vesz, az nem az első 1.8-asát fog építeni, úgyis lesz neki otthon kimaradva egy korábbi készletből, szóval ez jóval általánosabb alkatrész volt, ez igazából előfordult. Tehát reméljük, hogy azért nem ez az általános, hogy azért így hiányzik belőle egy-egy, mert hát látjátok, hogy még azért a Kadánál is előfordul, de amit tudjuk, még a piacvezetőnél is előfordul probléma, tehát hogy mi ezért már nem szoktunk egyébként morogni. Tehát, ez már nem az a kategória. Meg amúgy csak felállok, leveszem a polcot. Meg amúgy se, tehát hogy most megoldom, tehát felesleges morogni rajta. Úgyhogy eddig tök jó. Meg ilyenére úgy nem is írnék én én nem. Most azért, hogy elküldessek egy-egy ilyen alkatrészt, több a ökológiai lábnyom, mint hogy felnyúlok a szekrénybe, azt leveszem. Igen. Úgyhogy eddig ennyi. De első 2 fázison kész, 8-ból. 8 fázis, igen. Úgyhogy bőven van még mit csinálni. Azt hiszem már most jön még a hátulja lesz, bocsi. Mert a hátulja... Nem, még ide. Igen, a hátulja lesz még, a hátsó ugye a kaszni rész. Igen, azt is lesz most megépítve, és akkor majd utána jön az eleje, úgy fog felépülni. Tehát igazából a végére nem az lesz, hogy az utolsó 2 fázisban csak panelezel, ami már néha egy kicsit, bár mondjuk kinek mi, mert amúgy én azt is szeretem, hogyha amikor úgy áll össze, itt már ugye részleteibe fogod látni az autót a vége előtt, hogy ez nagyon, amúgy tényleg nagyon jó lesz, meg szép, azért úgy... Hát az a 60 centi, azt ugye hozzá. Viszont nagyon jó masszív. Az biztos. Jó masszív, tehát amúgy nagyon jó kis megoldások vannak. Van ugye ez az egyedi váltó megoldás. Úgyhogy... Hát várjuk a végét. Igen. Úgyhogy mi hamarosan az is haladunk tovább. Következik. Az építésre, ti meg a videóval. Kis léptékben haladunk, de kis lépés az emberiségnek, vagy hogy mondják? Nem, kis lépés nekünk, nagy lépés az emberiségnek, ugyanis 3-as fázis. Csücsűre jöttünk. Hát Zolival beszéltük, hogy lehet, hogy a negyediket megépítem vele egybe, de aztán úgy döntöttem, hogy nem igazából, mert az már negyedik, az már ide annyit betakarna az elejébe, meg itt a fogaskerekek, nem, vagy inkább lássátok így részletesen, most egyel több út vagy oda-vissza, így legalább részletesen, meg hosszabb is lesz a videó. Igen. Igazából akkor megint a hátulja az, ami bővül. Igen, és szánom kezdjük ezzel. Meglett az a hiányzó alkatrész, nem hiányzott pontosabban, csak ahogy a kisfiam mondaná, bamba voltam. Igen, ugyanis látjátok. Megvan. Nem jó zacskóba kerestem, van egy külön zacskó, ugye, mint ahogy ezeknek a szetteknél általában lenni szokott, amiben ezek a sérülékenyebb alkatrészek szerepelnek. És mivel ezek gondolom abban voltak? Így van, mindegyik abban volt. Hiába kerestem, amikor a popójánál ahhoz a részhez értem, ahol ez a hosszú kellett, mert ez egy 14 hosszú, és nem is a rod, hanem úgy ez a hóz. Igen. Mikor odaértem, akkor így ó, basszus, hát igen. És akkor leesett a sztori, hogy hát én nem is jó alkatrészt kerestem, meg nem is jó helyen kerestem, úgyhogy... Hát ott a képen rodnak nézett ki. Igen. De ugye ez nem az a szilárd egyenes, igen. hanem ugye ez hát a hajlékony. Itt egy kicsit még a vonulatán lehet, mennyire mélyre nyomtam bele, így jobban kerekedik, igen. De most nézzétek meg. Nagyon-nagyon szép. Eddig is nagyon szépen nézett ki, de... Szép.
Nekem nagyon tetszik, nagyon eltalálták a formát, eszméletlen részletes, szerintem nagyon valósághű, meg ez a szín. Az... nem tudok betelni ezzel a mély zöld színnel, tehát ez jó. Fú, de jól fog kinézni az egész autó. Nagyon szép. Úgyhogy már most szerintem így a hátulja, tehát ez a része már így teljes. Az komplett. Ez a része teljesen komplett, már némi kis karossz, ugye ez ami a sárvédő rész fölött. Igen, az lesz az a rész. Van ugye ez is, de gyönyörű. Tényleg gyönyörű ez a zöld szín, egyszerűen. Nagyon jó építéstechnikák vannak benne, olyanok, amivel korábban nem találkoztam, ismételten. Gyönyörű szépek az alkatrészek. Konkrétan akkor ugye ez volt még a hátulja. És igen, az a hátulja, meg az egész. Hát ez a rész. Ez a vezetőfülkerésznek az alja. Igen, az a kokpit. Aha, ott az alváz. Ez ugye, ez csak egy ilyen, hát ez csak egy dísz, igen, mert az nem ott lesz, mert az majd felülről fog működni, mert ugye itt van a fogaskerék a váltóhoz. Igen. És hát nem is fogaskerék ez, hanem ez a négy ágú. Megmondjátok, tudjátok, ez a sárga négy ágú kis elem, aminek mi a hivatalos neve, fogalmunk sincs hirtelen, annyira azért nem vagyunk benne szakik. Úgyhogy az majd valószínűleg itt lesz a kormányműhöz bekötve, mert most nem is tudom, hogy ez jobb vagy bal. Hát ezt most meg nem mondom már. Brit, ugye? Angol autó révén ugye valószínűleg jobb kormányos lesz, feltehetőleg, de már most meg nem mondom. Hát még most ebből nem lehet eldönteni. Még nem. Itt elkövettem egy apró pici hibát, ami nem fog látszani, ugyanis itt, mint Zoli, nem tudom, észre is vette, más színű ez a két elem, a másik az itt van bent valamelyik oldalt. Light grey és dark grey. Igen, igazából nem befolyásol semmit annyi, hogy összekevertem két szint, mert ide kellett beépíteni valahol. Mikor már ezt a részt raktam össze, akkor nézem, mondom, ez két különböző színű, de annyira mélyen volt itt már beépítve, mondom, én már le nem szedem ezeket csak azért nem az elemeket róla. Igazából az egy olyan tartóelem lesz, a kaszni közepében nem fog látszódni, úgyhogy abszolút nincs is jelentősége, hogy különböző színnel van amúgy. Úgyhogy látjátok, ez épült még meg. Meg hát ugye ott az alja. Már most ugye szépen kezdik kiadni a hosszát, de hát ugye ehhez még fog az jócskán hozzájönni, ugye ez is majdnem 60 centi. Hát ugye majd itt fog még rájönni majd az első futómű, ugye az lesz a következő, az első futómű. Az első lökhárító. Igen. Úgyhogy szépen fog ez épülni. Valamit akartam, már nem is tudom, hogy mit, majd ha ez eszembe jut, akkor azt mondom. Ugye azt hiszem még most is volt megint egy új alkatrész, mindig jön be egy új. Igen. Olyan, amit nem láttam korábban. Meg nem is tudom, valami még volt eszembe. Ja, igen, nekem az nagyon tetszik amúgy hátul, hogy ezt még ilyet nem láttam, hogy a kardán-tengelyt ilyenhez használják fel, hogy ugye maga ennek a hátsó szárnynak, ugye ennek a amit, hát ugye gondolom ez sebességre, ez is változtatja, de ennél ugye nem állítható, hogy ennek a hátsó szárnynak a szöge, ez a hajtás szöge, ezzel van megoldva, ezzel a kardán-tengelyel, a kardán feketén ráadás, ugye a szürke szokott lenni. Igen. És ilyet még én nem láttam egy ilyen megoldás, ez is tök jó, nekem nagyon tetszik. Nem tudom egyébként, szintén, hogyha valaki benne van és szaki, akkor majd írja már meg, hogy ez a típusú zöld szín, ez létezik-e a Legónál egyébként. Szerintem nem. Mert nekem ez annyira egyedinek tűnik, és ha így van, akkor ez töménytelen mennyiségű alkatrész, amit legyártanak ebbe a színbe. Igen. Technika alkatrész főleg, ugye, meg autókhoz épült karosszéria elemek, mert nem tudom. Ha használták is, akkor nem igen sok szekthez, mert ez a szín, ez nem gyakran jön szembe. Tényleg. Ebben a készletben jelenleg nekem, ezeken az egyedi megoldásokon kívül, amíg tényleg fellöbbiek az építés, nekem a szín az, ami legjobban megragadja a tekintetet. Igen, ez is olyan, mint a P1-es volt a Gulinak, hogy az is. Igen, az is ugye, és az sem festett volt, tehát nem fújt. Már úgy nem festett, hogy nyilván festett igen, de például a Tornár ugye mondtam, hogy a sprayzet volt, tehát ott érezted összepattintásnál is, hogy szorosabb emiatt. Valamit most építettem, melyik volt, ami... Talán a Lumis készlet volt, a Luminak, a Lowridernek volt egy-két ilyen krómozottja, ami az a mat króm, ami ugyanaz, mint a Thor, és ott érződött, hogy egy picit, a festék ott nem jött, tehát az nem, viszont ott érződött az összepattintás, hogy egy picit a festékréteg miatt passzosabb, de inkább passzosabb legyen, mint lötyögjön. Persze. De ennél is például, tehát ez anyagában, ugyanúgy, mint a P1-esnél, hogy anyagába színezett, tehát ez nem kopik. Nem. Úgyhogy akkor valószínűleg gondolom a cockpit rész fog tovább épülni. Igen. A következő fázisban, amit
te mindjárt megépítesz. Így van. És meg mindjárt látjátok. Most járunk, is járt Csabi az építés felénél. Így van, pontosan. 4-es fázis, végül is ugye 8 fázisból áll az egész, de még mindig szétbontva mutatjuk be, ha már eddig is úgy mutattuk be. Én úgy döntöttem, meg szerintem ezzel Zoli is egyetért, hogy ez megérdemli azt, hogy akkor legyen minden fázis, mert mondtam Zolinak, hogy amúgy most igazából a 5. fázis mellé rakhattam volna, mert mellé mehetett volna, majd valószínűleg a 6-kal egybe fog, de meglátjuk, lehet, hogy nem, de szerintem valószínűleg. Ugyanis ugye a 4. fázis ez az oldal. Hát ugye még nem láttátok hozzá ezt a részt. Igen, tehát konkrétan. még enélkül volt, meg enélkül, aztán úgy soknak gondoltam volna lépésben, így legalább majd mindjárt megfordítjuk, és ott is láttok hozzá. Igen. Mert igen, az épült hozzá. Ez a sárvédőív, itt ez a küszöbb rész, ugye az oldalelem, ezek a spoilerek itt a légbeömlőnél, meg hát az első futómű, ugye az ebben épült meg. Meg itt a ülések. Meg az ülések. A hát, szerintem talán ez volt a legnagyobb elemszámú fázis eddig, mert egyikben sem volt ennyi alkatrész, még a legelsőben sem kellett ennyi alkatrész használni. Hát itt sok részt kellett konkrétan így hozzáépíteni. Igen, hát azért maga a futómű azért ugye az tartalmaz bőven alkatrészeket, tehát... Ez itt nagy rész system. Az teljesen, igen. Teljesen system, meg ugye vannak a panelek. Igen, hát ugye ide már azért került bőven. Ez is system elem, ugye itt, ez végig ugye technik már. Gyönyörű. Ezek a hátsó ívek, homogén színe van ennek a mélyzöldnek. Gyönyörű. És ez tényleg szebb mint a doboz meg a renderelt képeken. Igen, tehát máshogy adja vissza attól függetlenül. Mindig másként adja vissza. Én ezért szoktam is írni, hogy nem feltétlenül szeretem a renderelt képeket sehol nézni, mert sem a forma, de a szín sem adja vissza a renderelt képeken. Akár gyártói kép, akár webshopos kép, akár miért néztek, nem adja vissza a szín sem, meg a formavilág sem a valóságot, vagyis hát ami úgy valójában lesz, úgyhogy szerintem jobb, hogyha valós fotókat néztek róla, a felhasználók fotóit, még ha azok nem is olyan profi szinten készült fotók, szerintem sokkal jobban vissza tudják adni, hogy melyik sárvédőív, hogy fog kinézni, a szín, hogy fog ez a szín amúgy például a dobozon szerintem ilyen élénkebb. Kicsit élénkebb, igen. Ugye van az, amikor a rendelt kép után egy kicsit csalódás esetleg a szett, hogy nem úgy képzelted el a színt, mert olyan is találkoztam már, meg van ez, ahol a renderelt is jól nézett ki, de hogy ez így élőben meg még jobban néz ki. Úgyhogy ez egy nagyon masszív itt ez a rész is. Igen, hát ezt ugye úgy kellett felépíteni egy ilyen technik vázra, olyan elég érdekes megoldás, mert ez sem egy olyan szokványos, hogy ugye itt 4x4-es, meg 2x4-es plétekre kellett ráépíteni ezt a csempeszerű, vagy ezeket a csempéket, és akkor úgy kellett technikelemeket a hátuljára felrakni, ezek ilyen T-alakú, amiből belemegy egy technikpin, azt kellett felrakni, és ugye a technik oldalt, a technik vászhoz kellett pinekkel hozzárögzíteni, itt ezzel a pirossal, ezzel a tekerentyűvel, meg itt a másik oldalán, ugye, és hát ez a fogaskerék, ugye ezt be van tolva egy hosszú, azt hiszem 7 vagy 8 hosszú ilyen axiális tengely, és akkor úgy van hozzáfogatva az egész technik vászhoz, ami itt ez a hátfal, vagy nem tudom minek nevezzük. Stabil azért, rendesen. Igen, amúgy, hogyha meghallgatjátok, amúgy nagyon jó hangja van, igen. Tehát nem szorul, és ezt most kézzel forgatom. És milyen szépen fordul. Igen, és ezt kézzel forgatom az axiális tengelyről, nem pedig van az a verzió, amikor meg nem bírod csavarni kézzel az axiális tengelyt, csak ha van egy hosszabb valami rúd, ami úgy átviszi a nyomatékot, és ezt simán tudom így. Majdnem a kardánnál fogod konkrétan, igen, és akkor úgy nagyon szép. Hát ez nagyon szépen jár. Úgy látom, hogy ugyanazok a sok abszorberek vannak, mint hátul, igen, az kemények. Igen, az teljesen ugyanaz, viszont maga a lengőkarok, azt láttam, hogy az itt más. És ezt a felépítésnél még nem is nagyon láttam, hogy az egyik lengéscsillapító a lengőkar között megy át, a másik meg mellette. Szóval ez olyan fura nekem, még ilyet nem építettem. Igen, tényleg itt közötte van. Az egyik közötte van, a másik meg mögötte. És ugye maga, hát ez az egész futómű felépítés is eléggé egyedi. Igen. Úgyhogy élvezetes, izgalmas az építése, nem unalmas, az biztos. Az alját is, megnéztük az eddigi fázisokban is az alját is. Igen. Úgyhogy... Hát ugye itt azért engem ez meglepett, hogy ez az oldal küszöb itt, hogy ez annyi alkatrész van benne. És ez nagyon masszív, igen. Nagyon masszív. Hát ugye maga a merevségét is fogja majd adni ezáltal ugye az egész autónak, mert amikor összeraktam az egészet, még úgy olyan fura volt, hogy ráraktam, és akkor még
Mint a hajlott mondom, nem mintha, hanem hajlott is, mondom, jó, de bemegy még egy pénz, de ez még hajlik, és akkor most már ugye felkerült ez az oldal küszöbb rész, meg majd ugye, meg ugye itt még nincs fent, de ez lesz majd az 5. fázis, igen. És az 5. fázisban ugye ugyanígy ez a hátsó sárvédőelem, itt ez a légbeömlő, meg ez az oldal küszöbb fog felkerülni. Azért is mondtam, hogy valószínűleg ennyi miatt nem fogom elhozni még, hanem akkor majd itt a következő fázissal egyben lesz. És ugye az még fogja itt merevíteni az egészet, és onnantól kezdve ez biztos, hogy nagyon stabil lesz, mert amúgy alapvetően a hátulja, az már ugye, mivel az már teljesen ki van épülve, igazából már csak a motorháztető jön, tehát az már merevséget nem fog adni, az viszont nagyon-nagyon masszív. Az viszont abszolút nagyon-nagyon masszív. Úgyhogy hát, valószínűleg most 2 fázis fogunk ugrani már, úgyhogy valószínűleg az 5-ös, 6-os fog következni, de azért szépen lassan húszunk egyre közelebb a végéhez. Hamarosan már látjuk a végét a dolgoknak. Ilyenkor szoktuk szinte sajnálni, hogy lassan a végére érünk. Igen. Hát ennél pont igen, mert ezért ugye nekem is ez az első, nem az első kada, mert ugye volt az persze. Optimus a kada, amit raktam, de ilyen nagy technikből kada, ilyet még nem raktam, de ez abszolút élmény, tehát igen. Továbbra is az elemek azok nagyon jó minőségűek. Itt viszont az első olyan volt, aminél egy kicsit macerásabb volt az összepattintás, amikor magát a komplett első futóművet kellett ugye erre a vázra rátolni. Itt, nem tudom, 11-2 pin volt, és ráadásul nem is maga a 11-2 pinnel volt a legnagyobb bajom, hanem van benne ez amit mondtam is nektek, hogy felcseréltem, aha. Ez a fajta, amikor igen. Kétszer, tudjátok, az alakú, mint igen, egy ilyen elalakú. A felülre van 2 pin, meg így igen. Hátra van 2 és ugye pin. Annál az a baj, hogy annál a pineknek a vágása, ugye a vágat, az igen. Ugye mindegyik egy irányban ez igen, ám viszont, hogyha az pont ellenkezőleg esik azzal a tolás, úgymond betolás iránnyal, ahol be akarod tolni az évbe, akkor ugye így is kell mozgatnod a többi pint, meg így is, és az Istennek nem akart tud beugrani, de aztán utána csak sikerült rávennem, hogy bemenjen oda. Muszáj volt neki. Úgyhogy az volt egy picit ilyen macerásabb, hogy úgy mondjam, de amúgy mindeddig semmi más probléma nincs az építése, tehát nagyon átgondolt, amúgy tényleg az, hogy nagyon átgondolt, nincs ilyen tedd ide, és akkor majd valamikor ott lesz, meg lóg, akár, úgyhogy tényleg itt azért látszik, hogy itt azért a fejlesztői munka is nagyon-nagyon ötös mögötte. Úgyhogy eddig abszolút megnyerő ez a kada szett. Akkor hozzuk a következő 2 fázist. Elütünk az 5-ös, 6-os fázisra, ahogy mondtuk, akkor most ilyen 2-t ugrottunk, igen. Mert igazából engedte az építés. Hát igen, egy oldal, a küszöb, ugye amit beszéltünk, csak ugye a túloldala lényegében. Ugye ez az oldal volt megépülve, meg tudom így fogni. Meg nagyon masszív, nincs gond vele. És akkor ugye konkrétan ugye ez az oldal. Igen, itt ez a kép elkészült. Így van, meg ugye közben még akkor az 5-ös fázis volt a motorháztető, nagyon jól néz ki amúgy, nagyon egyedi megoldás. A hátsó szárny, ez ugye ennyire nyílik így kézzel, ezt majd a végén meglátjátok. Bizony, igen. Ugye beszéltük az elején, hogy van az a kis fogaskerekes, tengelyes kis eszköz, amit így gyártasz hozzá belőle, és ugye jól tudom, az ajtók is majd minden meg ez is azzal nyitható minden konkrétan. Ez egy okos megoldás. De egyébként nagyon jól néz ki, azt mondtam, ez a kis bordázott rések vannak közte, már azt mondta Csöbő, hogy az építésileg nagyon okos, annyi, hogy vigyázni kellett vele, mert ez a flexibilis 1x2-es ilyen ovális, vagy 8-as alakú, tudjátok, ilyen, ez a gumi. Igen, a gumi alkatrész van benne. Kettő kereszt, igaz? Igen, 2 kereszt van benne, mert ugye maga ez az egész ajtó itt fent, nem is tudom, 11 vagy 12 studról megy le, és akkor úgy fog. Pontosabban ugye innen építed, mert fentről építed, és itt van benne azt mondom, 2 darab 12 hosszú tengely, és ugye az szélesedik folyamatosan szétfele, ugye ennek és azért van benne ez a flexibilis gumis. De jól néz ki a hátsó szárny, és majd megkapjuk a brit zászlót 2 oldalra. Igen, szép, amúgy nagyon jó kis ötletes megoldások voltak benne, és amit mindig el akartam mondani, de mindig elfelejtettem, de most eszembe van, hogy köszik oda, hogy nem használtok kék 3 hosszú pint. Csak fekete van mindenhol. Erre nagyon figyeltek. És arra is figyeltek, hogy ugye itt például, ahol a látszó alkatrészek vannak, hogy ilyen nagyon, nagyon passzoló, vagy ilyen nagyon... Hát ez a lapos tetejű, ez az átvégű. Igen, és oda is szép az a
karamell, vagy ilyen kávés, tejszínes kávé, nem tudom minek hívjam, világos barna színű elem, az is nem olyan feltűnően kirikított a zöldből, és kék nincs kék benne egyáltalán. És szerintem ez marha jó, főleg az olyan részeknél, ahol például itt is ugye, ahol a szárnyak végei vannak, rengeteg helyen látszanak ki amúgy az a kék, de mivel fekete van, így beleolvad ebbe a méregzöldben, meg illik a feketéhez is, úgyhogy ez nagyon király, ez egy plusz jó pont amúgy. A kormány, igen, hát ugye akkor volt a hátulja, ahogy jött a két ülés az még az 5. fázis volt. Eszméletlen jók szerintem. Jól néznek ki. Annyi igazából egy ponton rögzülnek vele, de tartja. Teljesen jól tartja, nagyon jól néz ki az ülés maga, nagyon szépen meg van dizájnolva, tehát ezt a kagyló ülés formát nagyon hozza, főleg ez a fejtámla résznél, meg itt ez az egész szélesítés, ugye a váltámasz, nekem nagyon tetszik. Igen, azokon is ott a Lotus Print, igen. És akkor ugye jött a kormány és a műszerfal. Igen, az már azt hiszem, az már a 6-os. Az már 6-os lehetett, igen. Igen, az már a 6-os fázis volt. A kormányon nagyon szépen ott a Lotus felirat. Sikerült úgy beállítanom, hogy egyenesen áll a kormány, nem elsőre, de sikerült, hogy egyenesen áll a kormány, és egyenesen állnak a kerekek. Úgyhogy ez király, ez is egy... Van, hogy nem sikerül. Hát van, hogy bármennyire próbálod. Van, hogy akárhogy próbálod, nem sikerül, nem adja be. Itt ez beadta szerencsére. Itt, amikor először rá kellett rakni, azt hiszem a műszerfalat, és akkor utána jött a futómű építése. Igen, a futómű, ugye az első futómű, ez a rész a felfüggesztésekkel. Ott, vagy az már nem, az már rajta volt, csak itt ez a burkolati rész. Ja, a burkolati rész, igen. Meg ugye az orrész, igen, az orrész. Na ott az orrésznél is volt egy olyan, hogy ott is hát... mennyit? Nem, az oldalánál volt, a 14 pin kellett. Az oldalánál volt, ott 14 pin kellett, elől meg azt hiszem 8 vagy 10. Hát itt is kicsit nehezebb volt összetolni, mert itt is volt mire rájöttem, hogy mi oknál fogva, alá kell támasztani két másik elemnek, viszont amúgy tök stabil. Tehát most már nagyon jó. Meg nagyon sok felületet rátolod, és akkor innen bebiztosítva onnan rátolsz még egy plusz pint, úgyhogy nagyon-nagyon jó. Ez a méregzöld szín, ez továbbra is nagyon jó, azt már több. A feleségem is megjegyezte, hogy nagyon-nagyon jó színe van. Autóhoz annyira nem értő, hogy autót annyira nem szerető csatornatagunk is megjegyezte, hogy a színe az viszont nagyon jó. Igen. Úgyhogy szerintem tök jó. Nagyon jó lesz majd itt az elején ez a légbömlő, ugye maga az orr. Igen. Az orrnyílás. Ott a rendszám két oldalán. Igen, a rendszám az ugye ugyanúgy felkerült, és hát akkor egy pici csalódás nekem, amit Zolinak küldtem is, hogy ez nekem csalódás, a UK rendszám, azt mondta Zoli, hogy ő nem látja így a fotóról, hát mondom... Hát nem tudtam, hogy mire gondolsz, mikor írtad, hogy... Mert csak ennyi, valóban csak ennyit írtam, hogy csalódás, és akkor Zoli érte, hogy nem érti, hogy mi hát jól néz ki, meg nagyon szexi. Igen, csak az való, csak ő van rossz helyen. Nekem viszont megnéztem amúgy a plétet, ugye, ami jár majd hozzá, a printelt plate, és azon is balkormányos, és ugye ez egy, hát ilyen utcára szánt versenyautó, vagy valami, tehát ugye ez a versenyautó utcai formája, ez balkormányos lett. Ezekkel együtt élünk, nem jobbkormányos, hanem balkormányos lett. Pedig adta volna magát, hogy Lotus ugye alapul, ugye, hogy egy brit autógyártó, a brit, vagy angol rendszámmal, igen. Hogy akkor tök jól nézett volna ki, de együtt fogunk tudni vele élni így is. Együtt, tehát azért nem fogunk eret vágni. Nekem mondom, először föl se tűnt, hogy mire. De kerestem a nagyobb hibát, amikor küldte a képet. Az nincs. Nagy hiba nincs benne. Az hála az égnek, nincs ennyi, hogy esetleg tényleg aki... A kerek is amúgy. Szépen, ez a kézzelés nagyon szépen simán megy. Ugye még amikor csak a kis tengelyt forgattad a kis kardánál, az is könnyű volt, de így is. Igen, és valamelyiknél ugye annyira erősen kell belekapaszkodni, hogy szinte képtelenség, ennél nagyon jó. Nagyon szépen. Nekem nagyon tetszik, tehát szépen jár. Hát majd amúgy én már megforgattam hátra is. A hátul is amúgy maga, tehát a tengelyek is nagyon szépen járnak. A motor nagyon szépen, úgyhogy hát lényegében akkor maradt 2 fázisunk, abból még egyet mindjárt láttok. Hát a 7. az egy picit hosszabb, a 8. az már valami nagyon-nagyon rövid. Azért mondom. Két apró zacskó, úgyhogy majd
Majd meglátjuk. Vagy majd meglátod, hogy mennyi, mert ha úgy van, akkor lehet, hogy... Szerintem a következő, ha jól emlékszem, ez a minden. Ez az első, és utána 8 a tető. Tehát akkor lehet, hogy azt is egybe fogjátok látni. Hát igen, mert akkor meg az megint nem. Igen, nem lehet már konkrétan, akkor fázis nem is lesz. De hát ez nektek mindjárt kiderül, hanem igen, megnézzük együtt a kész csodánkat. Hát ahogy ígértük, ha jól emlékszem, úgy ígértük, hogy már lehet, hogy a teljes modellt fogjátok látni. Úgy volt. És igen, és úgy lett. Így volt. Úgy lett. Higgyétek el, hogy mert amikor indítottam a videó felvételt, én látom azért, hogy nem fogja a videó, mert képek se adják vissza teljes szépségébe egyébként, hogy tényleg mennyire menő ez a zöld szín. Sokkal világosabbnak, élénkebbnek mutatja a fotó valami oknál fogva, nem tudom. Akármelyik fotót néztem én is, amit... Hogy nem lehetne ilyen hülyen fotózni ezt a kézetet. Tehát te is fotóztad, én is majd még megpróbálom, tehát itt majd úgy is láttok bevágva vágóképeket is. Hát próbáljuk majd leginkább hülyen visszaadni. Körbevettem, vagy 140 fotóval szerettem tegnap este, hogy elkészültem vele, de valahogy nem adja vissza. Nem voltál teljes mértékben elégedett azért egyikkel sem, mármint hogyha magát a színt nézzük. A fotón? Igen. Nem. Tehát nem adja, minimálisan akkor is érezhető eltérés. Igen. Pont mutattam ugye munkatársaknak is, hogy elmondták, hogy hú, de jól néz ki kameráról a szín, és akkor utána valóban meglátták élőben, azt mondja, ez még jobb, igen. Szóval ez a méregzöld, ez eszméletlen jól eltalálták. Hát. Most veszem észre, hogy le is hagytuk a kis tábláját. Aha. Az valószínűleg a dobozába maradt. Nem baj. Majd fotó lesz róla. Képen itt látjátok majd azt a kis plakettet, az is egy tök jó minőségű. Nagyon jó minőségű. Ugye lényegében, amióta nálunk eltelt, hogy 2-3 nap, nektek meg az 1 perc, azóta ugye a teteje épült meg, az ajtók, meg ugye az első mindenség. Karosszéria all-rész. Igen. Konkrétan. Hát ugye, hogy is volt, azt mondja, ha a 7-es, 8-as volt. Igen, és akkor a 8-asban igazából... Az volt a kis fázis a végén, azt mondtad. Igen, az már egy kisebb fázis volt, de már ott most nem is emlékszek pontosan. A teteje az biztos, hogy ott épült meg. Nem. Érdekes, hogy ez a hetedik fázisnak a legvégén lett kész a tető, de nem kellett felrakni rá. Ugye még akkor épült a 8. fázisban, tudom már a szélvédőnek a kerete, a váza, a visszapillantó tükör, meg ide előre. A kerekek azok, hát az igen, de én azt a legelsőbe építettem. De már ugye, hogy a behelyezés is még gondolom. Igen, az a legutolsó volt. Hát a 8. az már csak egy ilyen kis szeletke volt ahhoz képest. Igen, még ide előre. Nem, az is a 7. kerültek be. Szerintem a lámpák nagyon gyönyörű, nagyon szexi az a lámpa. Alányúlok nektek. Nagyon szép. Egy ilyen, nem is tudom, ez is egyedi elem, mert ilyet nem láttam csak a Kadánál még eddig, hogy van egy keresztfoglalat benne, és ugye ez az ovális ív, ez a lámpaforma két oldal, tehát igazából ez csak egy búra a lámpák előtt, amik ugyanúgy meg vannak építve. Szóval szerintem nagyon-nagyon jól néz ki, olyan, mintha ezt a projektoros lámpát adná vissza maga a lámpa hatása. Nagyon-nagyon jól néz ki, ugye az eleje az orra az zseniális. Nagyon szexi. Igen, már ott így egész... Mondtam Zolinak, hogy itt egy sárvédőível, egy hátsó sárvédőível, vagy első sárvédők mindegyben van megoldva az orrkúp, alatta ez a rácsos rész, mint ami ezek nem is tudom, ilyen kerítéselem, az van megcsinálva, és abból van a hűtőrács, ugye. Nagyon-nagyon jó, az orra az nem nyitható, tehát az fix. Ezt akartam kérdezni, hogy itt az elejét nem tudod birizgálni. Nincs. Ott sem, igazából nincs is alatta sok minden. Hát van egy minimális mechanika, majd meglátjátok nem sokára, hogy mi. Az eleje tényleg nagyon-nagyon szép. Egy kicsit nehézkes volt összerakni az elejét, olyan szempontból, hogy ugye feljött a sárvédőív a legvégén, viszont 2 részből épül az orra az eleje itt. És az első részt, amikor felraktad, akkor utána a második felét is felraktad. Azt hiszem úgy volt, hogy először ezt a részét raktad fel az orrnak, ezen a részén, utána a belsejét, és itt a kerekek mögött van egy ilyen, ez is egy egyedi elem, amit úgy kellett volna behelyezni, hogy itt igazából egy ilyen, az ujjad nem fér be. Aha. Nem bírtam rá, hogy csináljam, úgyhogy levettem a második elemet, először felpattintottam, és utána úgy
Mert ez, hát én nem tudom, hogy az egy volt így az építés alatt, amit nem tudom, hogy azt milyen kezű embereket tervezték, de nem az enyémre, az biztos. Hát akkor a sorrendiséggel van ott egy kis igen. probléma. Egyébként nagyon jól néznek a kerekek. Nagyon gyönyörű, szép, ilyen fényes csillogó a felni, ugye közepén a kis Lotus logóval, ezzel a sárga Lotus logóval, ez nagyon jó. Nem túl hivalkodó az, hogy Lotus, mondjuk aki ismeri az autókat, az ránéz, látja is egyből, hogy miről van szó, nagyon-nagyon szép. Én nem tudom, nekem nagyon tetszik. Én megmondom őszintén eleinte, amikor ez megjelent, annyira nem is nagyon fogott meg, de így élőben ez nagyon jó. Nagyon korrekten néznek ki, vagy komplexen egyébként a visszapillantók is. A visszapillantó azt szerintem legalább 25, de lehet 30 alkatrészből áll, amikor elkezdtem építeni, mi lesz ebből, és akkor nem áll, lesz a visszapillantó, nagyon komoly, tényleg nagyon komoly, nagyon stabil, nagyon meg az ajtó, az is elég masszív, maga a mechanika, tök egyszerű amúgy a mechanika, ami nyitja. A képen is, de azért nincs benne semmi csicsa a mechanikába, viszont itt tart is, nem megáll. Libeg, nem nebeg össze-vissza. Nem, tehát könnyen tudod nyitni, könnyen záródik, nem akad ki, nincsen semmi, ahol bekattan, nincsen semmi, ami kiugrik, hanem behajtod és ott marad. Nagyon-nagyon ötletesen van kitalálva. És így egyébként így én csendesen közben direkt meg is fordítottam, ahogy forgattam. Mert ugye mondtuk nektek már a különféle nyitó mechanikáknak a kis eszközét. Igen. Ugye mi azt hittük, hogy az ajtó is ezzel nyitható, de nem. Nem, az ajtó az simán manuálisan így ujjai. És itt, ti már most nem látjátok, mert felénk van, de itt az ülések mögött be van tolva ő. Ő el van itt rejtve, az ajtót mindenképp ki kell, hogy nyissuk hozzá, én megpróbáltam kivenni úgy, de mivel nem picik az ujjaim, így elnyomtam az ajtót, úgyhogy kinyitjuk az ajtót, kivesszük, és kettő helyen tudjuk ezt használni. Az első, hogy kezdjük hátulról, nem mindig előről. A motor háztető az nyitható, viszont meg kell tanuljuk, hogy merre, mert ha túlcsavarjuk, akkor ez a mechanikus munkahenger képes leugrani. Tehát kézzel nem tudjátok nyitni? Nem, kézzel abszolút képtelenség. Tehát ha kézzel megpróbálod feszegetni, akkor ki fogod tépni a mechanikus munkahengert a helyéből, és akkor utána aztán szedheted szét, mint ahogy én jártam is. És nem kitéptem, hanem nem jól fogtam meg, mert kicsavarás után, ahogy tekertem vissza, ugye ez a végállása. Ugye nincs tovább, itt ugye, és akkor itt van az egyik, amit mondani is akartam, ugye, hogy van azért egy-két gyenge pontja. Igen, ha túlcsavarod, tehát pont ezt nem akartam, hogy mit állni, de sikerült, hogyha túlcsavarod a hátulját, akkor ugye a mechanikus munkahenger az megy, viszont van egy rész benne, ami megállítja belül a hátfalnak a váza, maga ugye ez a váz megállítja a munkahengert, és ugye maga a munkahenger nem tud tovább felfele jönni, de a szár az tud kifele menni még, és utána annak az lesz a következménye, hogy le fogja tolni magáról. Két tengelyel csatlakozik, két cső elembe lényegében, és ugye most az csusszant ki belőle, és akkor így úgyhogy annyi, hogy érezni kell, ugye, hogy halálnézek, érezni kell, amikor már egy picit kezd nehezebb lenni csavarás, akkor meg kell állni, mert különben ez történik, hogy letolja magáról. Alapvetően, hogyha normálisan, tehát hogyha nem, mint az őrült akarod kitekerni, akkor nincs vele semmi gond, meg hogyha így tekered, nem esik le róla, viszont ez ugye mivel ez a keresztpin, vagy ez a keresztengely ugye csak simán egy ilyen foglalatba megy bele, nem belekattam, mint egy pin, igen. Nagyon csak belecsúszik. Így ugye ez vele járója, de ezt... Pedig nem is baj ezt, hogy ezt most így megmutatásra került, mert így legalább szemléltetve lett ez a... Ennél jobban szerintem amúgy sem nagyon kell felnyitni. A motorból túl sok mindent nem látunk, mert ugye le lehet venni ugyan ez is lesz majd fotón, látni fogjátok, ugye itt van igen, ezt néztük akkor, hogy le lehet venni a tetejét. A szelepfedél, a takaró, ez a motorburkolat, ugye, viszont ennek egy kicsit macerásabb ugye a visszahelyezése, ezt ugye beszéltük is már, tudjátok, ez miatt a cső miatt, igen. Tehát nem nagyon fogjátok piszkálni azt a motort azután, hogy... És akkor szépen így visszahelyezés. Igen, és viszont a visszatekerésnél is amúgy van itt hátul, úgy van kiképezve, hogy a szárny, amúgy ami nagyon jól néz ki, a szárny az felüljön itt erre a hátuljára, viszont hogyha tovább tekered és nem állsz meg, akkor ugyanúgy be tud pattanni. Tehát a munkahenger ugyanúgy tovább tud menni, és akkor meg viszont a másik oldalra esik le, ami nem feltétlenül tehát szerintem ez nem tervezési hiba, hanem ugye megvannak a fizikai határok. Igen.
És meg amúgy sem jó, hogyha nagyon megfeszíted. És ugye amikor megfogod, akkor ugye itt nem szabad megfogni, mert ugye lenyomod szintén. Tehát két oldalt fogod, vagy igen, itt hátul is. Itt is meg tudod fogni hátul, viszont itt van még egy másik gyenge pont. Ha már gyenge pontokról beszélünk, és szerintem akkor ezzel el is mondunk mindent. Itt hátul a diffúzorok. Hát itt én annyit mondtam Zolinak, szerintem egyen hosszabb szár kellett volna, keresztszár, és akkor még egy ilyen feles kis, ezzel amit szoktak használni a felnikhez, azzal kellett volna még lezárni, hogy ne csusszon le, mert ez elég könnyen le tud csusszanni. Igen, úgy ezt hozzá, akkor szépen leesik. Igen. De amúgy körülbelül szerintem ennyi is a szetnek a gyengesége, negatívuma, vagy akármi, amit az elején mondtam nektek, ugye, hogy nem volt, meglett, ezt igen, nem tudom, már lehet említettük, de meglett az a kis pipe. Igen, szépen gyönyörűen jött, ahogy ide toltad nekem. Szépen jár. Annyira nagyon szépen jár, hogy na, ez nem mindig volt így. És akkor megint még egy kis... Este kaptam egy képet. Ez nem negatívum, vagy nem, ez nem a set hibája, ez az építő hibája, a hiba a felhasználóban van. Ugyanis összeépült a jármű, nagyon frankó, és mint kiderült, itt van még egy funkciója, ez pedig innen tudjátok a váltót csavargatni, a fokozatokat. Igen, tehát halljátok is a kattanást. Ugye itt tudtok váltani. És én leraktam, elkezdtem tolni, és megakadt, és húzta a kerekét. Mondom, nem jó fokozatban van, elkezdtem váltogatni a fokozatokat, semmelyik fokozatban nem működött. Majd egy kisebb kutakodás után, hogy hol lehet a baj, mi szorulhat, melyik fogaskerék, nincs benne sok, csak 12, nem amúgy, szerintem van benne vagy 45 fogaskerék. Hogy mondom, akkor mit is nem raktam jól össze, melyik fogaskerék, ugye ilyenkor azért, aki épített már összeért, olyankor lejátszódik benne, hogy akkor itt most mi lett el tolva, és küldtem Zolinak a fotót, hogy meg lett. Szóval alul megemelem nektek, és ugye majd fogjátok látni, itt van a differenciálmű. Valami oknál fogva, amikor építettem össze, egy keresztengely, a fő keresztengely, ami igazából a motorhoz viszi a forgást, ki volt csúszva, de pont annyira, hogy a differenciálműnek ahol ugye a 3 fogaskerékbe megy, abba beleakadt. A házban. És ugye egy ilyen fél fordulatot tudott fordulni előre is az autó, meg hátra is, és pont elég volt. Onnantól kezdve már csak húzta a kerekét, aztán küldtem Zolinak, hogy nem baj, semmi gond, megoldottam, levágtam, minden frankó. Mondta, hogy egy kicsit eltört ugyan a differenciálmű, nem, amúgy tényleg átcsaptam amúgy Zolit, de amúgy nem, csak vissza kellett tolni a helyére a keresztengelyt, és utána... Én nem aggódtam teppet sem. Amúgy, ja. Ott már milyen laza. Na szóval, viccet féltem amúgy, csak vissza kellett tolni a tengelyt, és onnantól kezdve már gurult is a gyönyörű. Igen, nagyon szépen. Nem csattognak a fogaskerekek, nem. Na most pont egy, mert... Hát a váltó, gondolom, a váltó, igen. Pozíciója miatt. Igen. Úgyhogy szerintem... Ja, és akkor van még egy funkció. Ugye ezt ugye, hogyha eltesszük vagy nem, ugye nincs rá szükség, ez tök jól meg van oldva, hogy ide az ülés háta mögé csak így fogjátok, és így nem hagyjátok el. Igen. Azt hiszem, hogy a legúnak, ha szabad ilyet mondani, a Bugattinál volt olyan, hogy annak is van a hátsó szárnyat lehet azzal állítani, egy ilyen kis szerszám. Na ott viszont nem nagyon van kitalálva, hogy hova tedd. Ja. Itt viszont ez tök jó. Oké, az egy nagyobb. Persze. Az egy nagyobb, bár amúgy a vége ott is ugyanaz, mint itt, hogy egy hosszú szár van, de amúgy ezt szerintem tök jól meg van csinálva. Nagyon adja ezt a versenyautó jelleget, ezt a feelinget, tehát maga ez, ahogy a kinyitott benézel, mérőműszerekkel tele, azért viszont ahhoz képest meg ugye puritán, tehát nincs túl csicsázva. Szerintem ezt nagyon jól eltalálták. Nincs teleprintelve, sem pont annyi van rajta. Pont annyi. Ugye a tank van, ugye itt az angol zászló van, a kis Lotus felirat, így van. Rendszám, és itt ennyi. Hátul van még ugye ez az Exige 430 Cup, a rendszámok. Meg a műszerfal. Ennyi lényegében. És hogyha ez még nem volna nektek elég, akkor ezt még Zolinak sem mutattam. Ennyivel egy roadsterré lehet alakítani. Ez szerintem marha jó, hogy nem kell itt nekem nagyon tetszik ez ez konkrétan csak pattintottál egyet rajta. Igen, mert amúgy ez úgy van megoldva, hogy van egyetlen egy ilyen 3-as pin, az ül bele,
meg annyi, hogy itt van még ez a piros kettes hosszú keresztengely, az csak annyi, hogy éppen megstabilizálja. Nem sok neve a 3 milli látszik belőle. Igen, az nem tart ott semmit, és amúgy még tökül megmondja, hogy ne essen be a szélvédő, vagy a tető a szélvédő kereten, ezen itt megül. Úgyhogy szerintem amúgy így roadster verzióban is marha jól néz ki. Ugye így még jobban kiadja ezeket a kagylóülés, nagyon-nagyon jól látszik rajta, vagy nagyon jól kiadja. A műszerfalon nekem annyira tetszik például, ezt ti nem fogjátok látni, de most majd fotó biztos lesz róla, hogy ha kinyitod még rendesen itt a kesztyűtartó is ilyen sportos jelleggel, hogy oda be tudsz tenni akármit. Úgyhogy szerintem nagyon-nagyon jó meg volt csinálva, azért nem véletlen, hogy a Kada az ugye hát csak a prémium szegmens, és ugye ez azt hiszem ugye az a Master sorozatból való. Ott látszik, hogy itt azért tényleg az anyagminőség is olyan, hogy... El kell találni a lyukat. Igen. És ennyi. És visszatesz a tetőt. És akkor ugye itt is, ugye, ami megy is közben a csoportban ez idő alatt, nem tudom, ti mikor fogjátok látni, ugye, hogy rengeteg egyedi alkatrészsel, tehát ez számtalan egyedi alkatrész szerintem. Ha mindent össze akarnék vetni, legalább 20 olyan fajta alkatrész van benne, de lehet, hogy még keveset is mondtam, amit más gyártó nem használ. És itt most nem csak egy pici formabeli eltérés, hanem én például még ezt a középső elemet se láttam, itt ezt az egyszéles ilyen, ezt a hajtott elem, ami a kasznikhoz szokták, vagy ugye itt most a tetőnél, ugye ez egy elem széles. Én ilyet még nem láttam más gyártóknál. Ezek a sárvédő, meg szárny elemek, amik itt vannak, a sárvédő még nem is, de maga ezek a szárny elemek, ezek szinte mind egyedi, ugyanis mindegyikben van egy plusz, hát egy ilyen tengely, egy lyuk, amiben ezek a rodok mennek bele, ugye nem mint a Technic Pin stabilizál. Van egy Technic Pin, és egy elemmel alatta van ez a lyuk, és ugye ott pedig az stabilizál. Úgyhogy nagyon-nagyon-nagyon jó. Nagyon jó. Egyetlen egy negatívuma van még, ami igazából nem is... Tudom, hogy negatívum, engem ez a része pont nem annyira érdekel, hogy ha levesszük ezt a tetőt, akkor be van kötve a kormány, viszont asztalon nem bírod elfordítani. Ugyanis annyira hatalmasak a olyan gumik, és olyan, tehát hogyha megnéztek, óriás, tehát nagyon-nagyon amúgy egyedi széle, egyedi gumik, ilyen vízmintás gumik vannak rajta, tehát ez így, hát nincs kicsik ezen, bő 2 ujj, és ugye szélesebb, mint 2 ujjam ez a gumi. Akárhogy nézzük. Van tapadása az asztalon. Igen. Tehát, hogyha ráteszed az asztalra, nem bírod egyszerűen a kormányt. Viszont, ha csak egy picit megáll, olyan rendesen, mint egy szervó útjára. Igen. A kerék, tehát amúgy nagyon jól, viszont asztalon egyszerűen nem bírod, mert annyira nagyon tapad a gumi. Látszik, hogy szenved. Igen. Próbál, nem. Hogy nem, de amúgy tényleg, tehát maga a kormányzás így, amúgy tök jó. Mondjuk engem, ez megint egy olyan funkció, ami ezeknél a 1.8-asoknál nem nagyon hat meg, vagy nem. Oké, be van kötve, tök jó, meg mit tudom én, de... Meg el is várjuk már ugye ilyennél. Bocsi. Igen, nyilván hát elvárja az ember, ugye. Azért tehát itt már nem is maga a játszhatósági faktort nézem én például, hanem ugye azért ez egy komoly technikkészlet, tehát itt azért ne is legyen olyan bután megoldva, hogy ott van egy kerék, és akkor nem forog sehova, hanem ugye legyen meg maga az a technikai kihívás, hogy összeépíted, és akkor menjen azért. Nem is tudom, ez is vagy 3 kardántengelyen keresztül, és látjátok, hogy 3 kardántengelyen keresztül, hogyha nincsen rajta ugye ez hogy akkor teljesen jó. Olyan gyönyörűen fordul, hogy nagyon. Úgyhogy abszolút pozitív, így az első 1.8-as Kada szettként. Tök jó. Nekem is nagyon reméljük, hogy lesz még ilyen Kada szettünk összerakandó, hát, de... úgy legyen. Lesz. Nagyon jó. Brutálisan néz ki. Nagyon szép. Úgyhogy írjátok már meg légy szíves ti is kommentbe, hogy így a videó mennyire adta át, mennyire tetszik nektek. Jöhetnek a lájkok, jöhet a hype, jöhet a feliratkozás, meg minden szépen sorba. Igen. Úgyhogy hallottátok igazából egy-két kisebb hibától, nem is feltétlenül hibától, kis gyengeségtől eltekintve, amire esetleg oda kell figyelni, attól eltekintve ez a készlet, ez teljesen rendben van. Igen, én azt gondolom, hogy ezek nem olyan hibák, vagy olyan problémák, amik igazából az építési élményt, vagy a végeredményt akár befolyásolnák. Ezek olyan dolgok, hogy például, ha alapvetően egy ilyen cuccot, ha megfogsz, azt nem úgy fogod meg, mint egy
zsákkrumplit. Nem. Tehát alapvetően egy ilyen termékkel, aki ilyen mániákus, mint mi, szépen nyúl hozzá, és hogyha már ugye alapvetően szépen fogod meg, akkor már elkerülöd azokat a dolgokat, főleg ha tudod is, hogy hol vannak a kényesebb pontjai, Persze. mindegyik szettnek vannak kényesebb pontjai. Szerintem ez az autó, ezt a formát, amit kellett, hogy eltaláljanak, ezt a Kada, ezt maximálisan, tökéletesen eltalálta. Nagyon-nagyon szép. Az biztos. Nagyon szép lett. Úgyhogy mondjátok el ti is a véleményeteket róla. Köszönjük, hogy itt voltatok. Szerintem ez is ki lett vesézve, be lett mutatva. Vártuk, úgyhogy a Blockbrick Worldnek jó nevet választottak, mindig beletörik a nyelvem. Kicsit szóval nekik is köszönjük szépen ezt a nagyon készletet. Szépen köszönjük nekik a lehetőséget. Mivel ugye ők most bekezdtek ezzel, hogy technikeket küldözgetnek, ezért remélhetőleg akkor a következő közös projekt is valami ütős technik set lesz. Úgyhogy köszi szépen. Köszönjük. Nektek pedig a figyelmet, további szép napot, leírásba linkek. Ez meg megy a polcra. A polcra. Többi mellé oda. Igen, a többi 8-as fölé. A hely már régen megvan neki, úgyhogy kerül oda. Ideje már készülünk rá. Úgyhogy én berakjuk, ti meg vigyázzatok magatokra. Sziasztok! Sziasztok!